Végre itt a kedvenc évszakom, így anélkül lehet pitét sütni, hogy őrültnek néznének, hogy a nagy nyári forróságban sütök. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma az egyik kedvenc őszi pite receptemet hoztam el nektek, ami egy esős napon melengeti a testet és a lelket egyaránt. A tésztához öntsünk egy nagyobb tálba 500 g finom lisztet, egy evőkanál sütőport, egy darab tojást, 120 g porcukrot, 2 evőkanál tejfölt, egy csipet sót és 200 g puha margarint. Hogy a tészta még finomabb legyen, reszeljük bele egy fél citromnak a héját is. Kézmosás után a kis kacsóinkkal pár perc alatt alaposan dolgozzuk össze a hozzávalókat. Ne adjunk hozzá plusz folyadékot, a margarin, a tejföl és a tojás pont elég, csak kitartóan kell gyurmázni. Ezután csomagoljuk fóliába a tésztát, ignoráljuk a tényt, hogy az enyém egy agyra emlékeztet, és legalább 30 percen keresztül tartsuk hűtőben. Míg a tészta pihen, elkészítjük a tölteléket. Egy lábasba öntünk másfél evőkanál keményítőt, hozzá öntünk 150 ml-t a megy konzervlevéből, hogyha konzervből dolgoztunk, és az egészet szépen elkeverjük. Ha ti nem konzervből dolgoztok, akkor nyugodtan kihagyhatjátok ezt a lépést. Adunk hozzá 220 g cukrot, amitől még nem lesz gellyédes, csak kissé ellensúlyozza a megy savanyúságát, majd mehet rá 700 g kimagozott megy. Öntünk rá egy evőkanál citromból nyert citromlevet, majd megszórjuk annyi fahéjjal, amennyivel szeretnénk. Ha ti nem szeretitek a fahéjat, akár nyugodtan ki is hagyhatjátok. Csak ezután kapcsoljuk be a főzőlapot a lábas alatt, és közepes hőn sűrűn kevergetve sűrítsük be, majd hagyjuk kissé kihűlni. A lehűlt tészta 3/4-ét nyújtsuk vékonyra, a sütőt pedig melegítsük elő 170 fokra. A tészta omlós, de nem ragacsos, viszont könnyen szakad, szóval, hogyha elég vékonyra nyújtottuk, tekerjük fel egy sodrófára és óvatosan helyezzük egy kivajazott pitesütő formába. Nyomkodjuk bele, és hogyha valahol nem takarja a tészta a piteformát, akkor a levágott részekből nyugodtan pótoljuk ki. Fogjunk egy villát, és alaposan szurkáljuk meg vele a tésztát. Tegyük a forró sütőbe, és süssük elő 10 percen keresztül. Még sül, nyújtsuk ki a maradék egyharmad tésztát is vékonyra, és vágjunk belőle hosszú csíkokat. Ne ijedjünk meg, hogy a széle egy kicsit összeesett, ez a margarin miatt van. Hagyjuk kissé kihűlni, a sütőt viszont hagyjuk bekapcsolva. Szórjuk meg a megszurkált részt pár evőkanál búzadarával és pár evőkanál zsemlemorzsával. Ezek semleges ízűek, de segítenek megakadályozni, hogy elázzon később a tészta. Ezután mehet is rá a már kissé kihűlt meggyes töltelék. A korábban felcsíkozott tésztadarabokat helyezzük el a pite tetején, nagyjából 1-2 centit hagyva a csíkok között. Ha az egyik irányban meg vagyunk, akkor minden második csíkot kissé hajtsunk vissza nagyjából középig, és rakjuk rá átlósan az első csíkot keresztbe.
Hajtsuk vissza a felhajtott csíkokat, és ismételjük meg a jelenetet azokkal is, amiket az előbb nem piszkáltunk. Így haladjunk végig az egész pitén, majd a végén vágjuk le a lelógó részeket. Az ujjunkkal nyomkodjuk le, ahol levágtuk a lelógó csíkokat, és hogyha csináltunk díszítést, akkor azt is tegyük most rá. Kenjük le a tésztát egy felvárt tojással, majd tegyük vissza a forró sütőbe nagyjából 20-25 percre, míg aranybarna nem lesz. Ha elkészült, akkor hagyjuk teljesen kihűlni, közben pedig élvezzük a fenséges illatokat. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommentáljatok, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!